Az első szájfeltöltésemet elég éreztem. Ezt azért ne átadom szerintem. Ez nagyon kemény. Napi 2-szer járok suliba. Próbálok lejönni róla. Valószínűleg ezt sem ismertem volna. Nem ismerted volna? Csináltam egy próbát róla otthon, és mutattam utána a bátyámnak, hogy na ez leszek, és úristen, ilyennek fogsz beöltözni? Nem, ez ilyen vagy. Nem mindig. Nem, most nézzünk, hogy mi lesz. Még a pohárból is katasztálja. Kivisznek egy csapot. Na, nyomjunk egy csapot, kérjük cserélni. Bazd meg, miért nem jöttél hamarabb, hülye? Igen, letarolta volna meg. Szorizott. Lejárt volna a bérlet. Igen.